Lezajlott a UFC 317-es gála, és foglaljuk össze, mi is történt. Először is Jack Hermansonnak kívánunk mielőbbi felépülést, ugyanis brutálisan kiütötték az első menetben, és perceken keresztül ájultan feküdt. Azóta már megerősítették, hogy viszonylag jól van, de biztosan komoly agyrázkódást szenvedett. De nézzük is, mi történt a maincardon. Az első mérkőzésen Peyton Talbot csapott össze Felipe Limával. Talbot utolsó mérkőzéséből kiindulva Lima a földharcot erőltette, ami várható is volt. Viszont Talbot sokat fejlődött azóta, és jó védte ezeket, sőt, többször maga alá is gyűrte Limát. Lima láthatta már az első menetben, hogy mi a helyzet, de nem változtatott. Továbbra is a leviteleket erőltette, ami Talbot győzelméhez vezetett. Viszont Talbot, amikor az egyeneseket ütötte, rendre védtelen maradt a feje, és még csak el sem mozgott. Lima az első menet elején néha büntette is ezért, de ennek ellenére a földharcot próbálta továbbra is erőltetni. 15 leviteli kísérletéből mindössze 3 levitel volt sikeres, de azt sem tudta kihasználni. Eközben Talbot sokkal többet talált, és meg is nyerte a mérkőzést pontozással. Ezután Beneil Dariusz csapott össze Renato Moicanoval. Dariusz 2 kiütéses vereség után lépett ketrecbe. Moicanót meg utoljára Islam Makhachev tudta lefolytani az első menetben. Az első menet igazán lassan indult. Dariusz lábrugásokkal operált, amikkel szépen is talált, Moicano viszont nagyon óvatos volt. Néha bebelépett egy-egy ütésre, amit azonnal megmutatta Dariusz gyengeségét. Ugyanis amikor letámadják ütésekkel, és a háta mögött a ketrec, eléggé magatehetetlen. Tehát állva a védekezése igencsak rossz. Leengedett kezekkel várta az ütéseket, és még csak kontrázni se próbált. Azért Moicano meg is büntette és leütötte az első menetben, amivel el is vitte az első menetet. A második és a harmadik menet már nem így alakult, ugyanis Dariusz végre elkezdett birkózni, ami jól is működött neki Moicano ellen, hiszen 5 leviteli kísérletéből mind az 5 sikeres lett, és dominálni tudta Moicanót. Moicano is próbálkozott levitelekkel, de sikertelenül, és nem is értem, hogy miért, amikor egyértelmű volt, hogy állva jobb, mint Dariusz. Viszont talpon sem tudott kamatoztatni, ugyanis szó szerint kb. Semmit sem csinált. Nem tudom, hogy sérülés hátráltatta, vagy Dariusz hatástalanítani tudta a lábait az első menetben, vagy csak a motiváció hiányzott. Ha így értette a kijelentést, hogy a szabadságért fog harcolni, hát ezzel a Fight IQ-val az elég szomorú, mert ez a teljesítmény nemhogy a top 15-be, de még a UFC-be is kevés volt. Mivel Dariusz a második és a harmadik menetet megnyerte, így végül az ő kezét emelték a magasba. A következő mérkőzésen Brandon Royval csapott össze Joshua Wennel. Na, ez egy igencsak pörgős meccs lett, itt volt adok-kapok rendesen. Royval 216 ütéssel talált be összesen, míg Joshua 209-szel, és mindketten már az első menetben is több találatot jegyeztek, mint Moicano az egész mérkőzése alatt. Royval volt az agresszívabb, folyamatosan ment előre, és próbálta többször is clinchbe fogni Joshuát és térdel operálni, de ez idő alatt Joshua többször is keresztbe tudta ütni. Royval volt az, aki több ütést indított, de Joshua pontosabb volt és többet is talált. A második menetben folytatták, ahol abba hagyták. Itt már Royval talált többet, viszont a keményebb ütéseket Joshua vitte be. Ennek ellenére Royval menete volt a találatok száma miatt, tehát egy-eggyel jöttek ki a mindent eldöntő harmadik menetre. És a harmadik menetre se fáradtak el a fiúk, és továbbra is brutális iramot diktáltak. Itt is Royval volt az, aki többet talált, viszont a menet utolsó másodperceiben Joshua leütötte Royvalt, így az övé lett a harmadik menet, ami a győzelmet jelentette számára. Royvalnak célszerű lett volna a harmadik menetben birkózással próbálkozni, mert ha le tudja vinni Joshuát és lent is tudja tartani, akkor nyerhetett volna, ha még csak control time-mal is. Na de ahogy mondani szokták, meg valószínűleg így is van, utólag sokkal okosabb az ember. A következő mérkőzésen Alexandre Pantoja csapott össze Kai Kara-Franzzal a légsúlyú bajnoki címért. Pantoja tőle igencsak szokatlan módon egyből lerohanta Kara-Franzot, akit megpróbált levinni, de nem sikerült neki, viszont azonnal a háta mögé tudott kerülni, rá tudta rakni a test háromszöget, és végig lent is tudta tartani. Bár Pantoja feladta a pozícióját, ugyanis megpróbálkozott inkább egy karháromszöggel befejezni, de végül Kara-Franz ki tudott szabadulni ebből. A második menet szintén hasonlóan zajlott. Pantoja folyamatos földrevitelekkel fenyegette Kara-Franzot, aki láthatóan félt ezek ellen, és így állva sem tudta hozni a tőle megszokottat, ugyanis folyamat arra készült, hogy mikor is megy le lábra Pantoja.
A harmadik menet szintén hasonlóan alakult, bár Kara Franz többször tudott találni, de végül így is a háta mögé került Pantoja, és le tudta vinni, megint rázárta a test háromszöget, és végül egy hátsó folytással be is fejezte, tehát így megvédte a bajnoki címét. És el is érkeztünk a fő meccsünkig, ahol Ilia Topuria csapott össze Charles Oliveirával a könnyűsúlyú bajnoki címért. Amint elindult a mérkőzés, Oliveira szinte egyből a ketreznek próbálta szorítani Tupuriát és megpróbálta földre vinni, ami nem sikerült neki, viszont magára tudta húzni, amit Topuria ügyesen ki is tudott használni, és side controlba egy jó pár ütést helyezett Oliveirának az arcára, aki már az első másodpercekben fel is szakadt. Ezután Oliveira jitsu tudását próbálta megkamatoztatni, és egy heel hookkal fenyegette Tupuriát, aki ügyesen kimenekült ebből. Oliveira ezek után még egy kicsit lemaradt, viszont a bíró felállította. És amikor az állóharc került a főszerepbe, Topuria egy ilyen kemény jobbossal eltalálta Oliveirát, akinél azonnal leoltották a lámpát. Tehát gyakorlatilag fél menet alatt Topuria elintézte Oliveirát, így ő lett az új könnyűsúlyú világbajnok. Arról, hogy a végén felhívták Paddyt, mint következő kihívót, majd egy másik videóban fogok beszélni, hogy ezt miért nem kellene. Köszönöm, hogy megnézted a videót, ha tetszett, dobj egy lájkot és iratkozz fel, hogy ne maradj le a következő videókról sem.